A mai videót teljes egészében a hétköznapi szuperhősöknek szentelem, ugyanis ma olyan embereket hoztam el nektek, akik akár állatok, vagy éppen emberek életét mentették meg a mindennapokban. Elképesztő reflexek, emberfeletti reakciók, a mai videóban aztán minden lesz, úgyhogy jó szórakozást kívánok, mert már kezdjük is. Na pontosan így működnek a valóságos szuperhősök. Sétálgatsz az utcán, majd egyszer csak felfigyelsz egy guruló autóra, amiben senki sem ül. Azonnal felméred a helyzetet és rájössz, hogy a 3 tonnás autónak a kézifékét nem húzták be, ezért tehát fék nélkül gurul lefelé. Erre pedig a reakció. Saját életedet kockáztatva konkrétan kézzel megállítod az autót, ami akár össze is nyomhatott volna téged a piros és a fehér autó közé. Rövidesen pedig kisprintel a tulaj is, de addigra már a szuperhős egyszerűen csak tovább sétált. Itt elsőre annyira gyorsan történik minden, hogy talán fel sem lehet fogni, azonban a valóság az, hogy éppen megmentették ennek az embernek az életét, mert ő egyedül nem tudta kinyitni az ejtőernyőt. Ekkor pedig az oktatója, aki direkt egyszerre ugrott vele ki a repülőből, szerencsére oda tudott hozzá menni a levegőben, és kinyitotta az ejtőernyőjét helyette. Az egészben csak az a durva, hogy a bajba esett férfi először szólóban akart ugrani, azonban az oktatója ezt semmiképpen sem hagyta, úgyhogy egyfajta megérzése volt a férfinek, hogy vele kell mennie, mert különben nagy lesz a baj. Lehet, hogy tényleg szuper képessége van, és látta a jövőt. Ki tudja. Egy teljesen ismeretlen nő lépett be a szalomba, és megkérte a fodrászt, hogy teljesen kopaszra borotválja le a haját. Fontos megjegyezni, hogy nem barátok, de még csak nem is ismerősök, azonban a férfi erre válaszul egy olyan dolgot tett, amire szerintem senki nem számított volna. A hajvágás során pedig rövidesen kiderült, hogy a nőnek sajnos muszáj megkopasztania magát, mivel a rák miatt az összes haját le kell vágatnia. Erre válaszul pedig a férfi együttérzésből és támogatásból saját haját is teljesen kopaszra vágta. A történet egyébként egy happy endinggel végződik szerencsére, a nő ugyanis legyőzte a rákot, és szerencsére még a mai napig is élhet. A kóborkutyáktól már alapból sokan félnek, viszont egy sarokba szorított kutya akár még veszélyesebb is lehet. Ez a férfi azonban nem félt a kutyától, odament és konkrétan éppen időben mentette meg, még mielőtt leszakadt volna a sodrásba. Ez a hajléktalan férfi egy kóborkutyával kötött barátságot, és bár önmagának is éppen alig volt elegendő az étele, mégis megosztotta ezt a 4 lábúval, ami aztán hatalmas önzetlenségről árulkodik. Amikor szinte semmit sincs, de még azt is képes, hogy megosztani másokkal, az mindent elmond a karakteredről. Honnan tudod biztosan, hogy az edződ egy valódi profi, és tényleg odafigyel rád? Tessék, ebből mindjárt kiderül. A férfi már messziről észrevette, hogy a tanítványa egy pillanatra elvesztette egyensúlyát, ezért rögtön ott termett és elkapta, még mielőtt elesett és megsérült volna. Óriási nagy szerencse, hogy ez a sofőr rögtön felismerte a helyzetet, ugyanis akár végzetes kimenetelű is lehetett volna. A vak férfi sajnos teljesen eltévedt a hó miatt, így nem vette észre, hogy véletlenül éppen az autók között sétálgat. Gondolj csak bele, mennyire kiszolgáltatottnak érezhette magát a férfi, ő ugyanis nem ismerte fel, hogy merre jár, és bármilyen probléma történhetett volna vele. A fehér autósofőrje elfelejtette behúzni a kéziféket, majd a lejtőn szépen egyre jobban felgyorsult autója. A buszsofőr pedig nem csak hogy elkerülte a karambolt, de még az autót is megállította. Nagyon jól látszik, hogy a motorosnak aranyból van a szíve, mert ő rögtön az egész forgalmat megállította azért, hogy szegény idős nő átmehessen az úton, még mielőtt valaki esetleg elütni őt. Látszik, hogy milyen zordidő uralkodik a városban, szegény kerekesszékes ember egész nap csak ázik és fázik, azonban egy arra járó autós nekiadta az esernyőjét, ami a férfinek igencsak sokat jelentett. Gondolj csak bele, lemondani az esernyődről nem egy túl nagy áldozat, azonban a férfinek valószínűleg nagyon-nagyon jól jött ez. Éppen ezért mondom, hogy mindig figyelemmel járjunk az utakon, segítsünk annak, akinek csak tudunk, és igyekezzünk mindig a pozitivitást és a boldogságot terjeszteni. Ismét egy ember, aki a saját testi épségét kockáztatta, ugyanis bármikor beszakadhatott volna alatta a jég, és ő is beesedett volna a fagyos vízbe. Ő azonban egy valóságos hős volt, aki nem törődött ezzel a kockázattal, bement és kimentette a kutyát, mielőtt még baj lett volna.
Ez a hajléktalan férfi éppen gyümölcsöt próbált meglopni, amire először nagyon dühös lett a tulaj. Majd rövidesen, mikor kiderítette, hogy a srácnak konkrétan semmije sincsen, ahelyett, hogy kihívta volna rá a rendőröket és feljelentést tett volna ellene, végül inkább megajándékozta egy kis étellel. Hát igen, sajnos vannak olyan helyzetek, amik meggondolatlan döntésekhez vezetnek, itt viszont szerencsére a bolt tulajdonosnak megesett rajta a szíve. Az autós az út mentén egy fogyoskodó embert látott meg, aki nagy valószínűség szerint hajléktalan volt. Ekkor pedig gondolkodás nélkül kiszállt autójából, és odaadta neki drága és márkás jackyjét, hogy egy kicsikét felmelegedhessen. Hát igen, több ilyen emberre lenne szükség, aki tényleg képes segíteni másokon, nem sajnálva rá a pénz sem. Egy teltházas stadionban járunk, ahol egy nagyon fontos futballmérkőzés zajlott éppen, nem véletlen hát, hogy ennyire sok néző volt ott. Rövidesen azonban valaki felfigyelt egy macskára, aki a korlátról lógott lefelé, alatta pedig egy több méteres zuhanás várt rá. Ekkor rögtön a kamera képét a nagy képernyőkre kivetítették, az emberek pedig összefogással megmentették a macskát. Az egy szinten lejjebb lévő szurkolók egy nagy zászlót feszítettek ki, ezzel kapták hát el a macskát, megmentve attól, hogy a betonba csapódjon be. Láttál már ilyen önzetlenséget? Mindenki megáll, nem is érdekli már őket a meccs, kizárólag csak az állatot akarják megmenteni, ami szerencsére végül sikerült is. Na inkább ez lehetne a követendő példa. Sokan még csak meg sem állnak a zebránál, azonban ez a motoros konkrétan át is kísérte az idős nőt a gyalogátkelő helyen. A triatlon alkalmával egy női versenyző annyira kimerült volt már, hogy a célvonaltól csupán pár méterre összeesett. Erre válaszul pedig egy másik versenyző, aki számára teljesen ismeretlen volt, visszafordult és segített neki átmenni a célvonalon. Igencsak megható volt ez is, és rámutatott a segítség fontosságára. Gyereknevelésből csillagos ötös. A kislány annyira jól nevelt, hogy magától odaadta a nála lévő hűsítő vizet a férfinek, aki látszott, hogy nem érzi magát túl jól. Sőt, még konkrétan meg is itatta őt, ami aztán tényleg elképesztő. Újabb példa, amikor szinte szuper képességgel rendelkezett valaki, és egy kidőlő póznától mentette meg ezt a gyalogost. Jó, azért talán nem volt életveszélyes a helyzet, de biztosan fájt volna, hogyha ez fejbe találja. Egy áradás alkalmával ez a kerekesszékes ember minden erejét bevetve még utolsó lehetőségként időben felmenekült saját háza tetejére. Onnan lejönni viszont már sajnos sehogy sem tudott, ekkor viszont az utca lakói együttes erővel, összefogással és kitartással végül leemelték onnan. Olyan felemelő érzés ilyen klippeket látni, ahol az emberek összefognak és együtt elérnek valamit, hogy azt nem is lehet szavakba önteni. A kis srác húgát és öcsét vitte át a pocsolya fölött, anélkül, hogy nekik bármilyen kis vizes lett volna. Lehet, hogy a fiú még kicsinek számít, de a szíve viszont hatalmas. Na itt tényleg a hétköznapi szuperhősökre volt szükség. Felfigyeltek egy kicsi cicára a forgalmas háromsávos úton, akit simán elgázolhattak volna. A motoros és a járókelő viszont rögtön megállt és kimentették a négy lábút. Ez az a figyelem és önzetlenség, amiből több kellene a mindennapokban. A horgászhajón valamiféle sérülés keletkezett, ezért elkezdett elsüllyedni. Azonnal SOS jelzést küldtek hát a partőrségnek, akik rögtön ott teremtek, és mindenkit meg tudtak menteni a fedélzetről, anélkül, hogy bárki is ott maradt volna. Gondolj csak bele, a halászhajón mennyire retteghetett mindenki, mert itt aztán nincsenek mentőcsónakok és talán még mentőmellények se, úgyhogy majdnem átélték a Titanicot kisebben.
Ez egy igencsak furcsa helyzet Ázsiából, ahol egy utcán sétálgató nőt megkörnyékezett egy helyi férfi. Annyira rátapadt, hogy nem akarta elengedni, és a nő már kezdett attól tartani, hogy esetleg hazáig fogja őt követni, vagy megtámadja majd egy sikátorban, ahol nem lesz senki, aki segítsen neki. Ekkor pedig a nő az ismeretlen zaklatójának azt mondta, hogy itt van a barátja, akivel éppen találkozni akart, vagyis arra utalt, hogy nincsen egyedül, hogyha bármit megpróbál tenni vele, akkor ez a férfi közbe fog lépni. Az ember természetesen nem ismerte a nőt, ő viszont azonnal vette a lapot, rögtön tudta, hogy segítségre van szükség, úgyhogy nem vesztegette az időt, és a nőt úgymond védőszárnyai alá vette. A beteg kislánynak úgy próbálták feldobni az estejét a rendőrök, hogy elhitették vele, ő egy valóságos varázsló. Pontosan az ilyen kis apró tettek azok, amik igazán számítani tudnak, senkinek nem került ez túl sok időbe, energiába vagy pénzbe, a kislánynak viszont nagyon feldobták az estejét. Floridában rendszeresen nagy hurrikánok szoktak lecsapni, ez a pár viszont nem csak saját testi épségükkel foglalkozott, de a fáról még a kis madarakat is behozták, hogy biztonságban legyenek. A legtöbben valószínűleg nem foglalkoztak volna a madarakkal, nekik viszont a szívük aranyból volt. Na ez a reflex kellett ahhoz, hogy ne legyen gázolás. Hogyha a srác kifutott volna az autós elé, aki észesen vette ezt a közeledő kisgyereket, akkor biztos, hogy elütötte volna. Ez a luxus turista hajó, bár tökéletesen le volt horgonyozva és ki volt kötve, mégis akkora hatalmas és viharos szelek keltek, amik simán el tudták mozgatni a hajót. Majdnem óriási baleset lett ennek a vége, amire fel is figyelt valaki a parton, és saját hajójával sikerült elhárítani ezt, megmentve a turista hajó tulaját a milliós javítási költségektől. A testvéri szeretet az egyik legszebb dolog a világon. A lány éppen azon ügyködik, hogy árnyékban tartsa a bátyjának az arcát, hogy ne keljen fel álmából a tűző nap miatt. Csupán ebből a pár másodpercből rögtön rá lehet jönni, hogy ezt a fiút nagyon jól nevelték otthon. Nem csak hogy megmentette a kóborállatot, de még tisztelettudóan fejet is hajtott az autós előtt, mintegy megköszönve, hogy megállt, és bocsánatot kérve, hogy feltartotta őt. A szürke autós ember direkt azért lassított le, hogy ezzel felfogja a felfröccsenő vizet a mellette haladó járműből. Egyfelől látszik, hogy a vihar miatt mekkora hullámokat csapnak az autósok, másfelől, hogyha ő is ott elszáguldott volna, akkor az az ember most csuromvíz lenne. Az embernek kocsia, de még csak jogosítványa sincsen, egyszerűen csak egy járókelő az út mentén, aki észrevette ezt a hatalmas lyukat, és önzetlenségből betömte azt. Elég komoly balesetek tudnak ebből kialakulni, amit ő is nagyon jól tudott, ezért eláztatva magát, visszagörgette a csatornafedelet, és így valószínűleg egy későbbi balesetet megakadályozott. Az építkezések és felújítások eléggé stresszes munkával járnak, akárcsak a markolók kezelése. Ez a munkás viszont még a kimerítő és idegőrlő munkája közben is talált egy kis időt arra, hogy feldobja az ott játszó kisgyerekek hétköznapját. Nézd csak meg azokat a csillogó szemeket és a mosolyokat, ezek a gyerkőcök valószínűleg nagyon örültek ennek. Sőt, ha már itt tartunk, milyen profi ez a gépkezelő? Teljes pontossággal beletalált abba a kicsi kis lyukba. Egyáltalán nem is kellett volna foglalkozni a gyerekekkel, azonban ez a munkás nagyon bearanyozta a napjukat. Bármikor bárkinek lerobbanhat az autója, ami egy nagyon-nagyon kellemetlen helyzet. Itt viszont szerencsére nagyon gyorsan segítséget is kapott, és együttes erővel ki tudták gurítani a Verdát a forgalmas útszakaszról. Pontosan az ilyen helyzetekben van a legnagyobb szüksége az embernek a segítségre, amikor egy számára ismeretlen helyzetbe kerül, lerobban a kocsija, dudálgatnak rá, érzi, hogy nem kéne ott lennie, de szerencsére itt sikerült elhárítani a helyzetet. Na ez az igazán szívmelengető helyzet. A férfi azt kockáztatva, hogy akár ő maga is beleesik a vízelvezetőbe, megpróbálta megmenteni a kutyát, amihez ráadásul sok másik járókelő is segített, így együttes erővel ki tudták menteni a blokit. Ez az erős széllökés majdnem karambolt idézett elő, ugyanis a fehér autó telibe oldalba vágta volna ezt a pirosat. Ez a férfi és a nő pedig együttes erővel is elképesztő reflexzel elhárította.
És hogyha belegondolsz, mennyire veszélyes volt ez a helyzet, mármint hogyha két kocsi közé szorulsz egy karambolban, nagy eséllyel széttörhet a térdettől kezdve bármid, hát igen, kockázatos volt, de végül szerencsére senki és semmi nem sérült meg. Újabb munkás, aki jókor volt jó helyen, és szívesen segített a rászorulóknak. Hát tessék, a gyalogosoknak nem kellett a térdig érő vízben gázolniuk, egyszerűen csak átvitte őket, így elhárítva minden kellemetlenséget. Na ezt hívjuk profizmusnak. Majdnem felborult a jól megrakott autó, amit a markolónak a kezelője észrevett, és tökéletes időzítéssel megmentette azt a borulástól. A teljes város összefogott George kedvéért, aki éppen ezen a napon töltötte be 15. születésnapját. Annyira látszik a fiúnak az arcán, hogy mennyire sokat jelentett ez neki, úgyhogy óriási nagy elismerés a szülőknek, a hozzátartozóknak, a családtagoknak, sőt mindenkinek, mert nem csak a szomszédok, a tűzoltók, de gyakorlatilag mindenki eljött felköszönteni a srácot. Ezzel pedig a mai videó végére is értünk, mindenképp nyomjatok egy lájkot, hogy élveztétek, és szeretetek az ilyen hasonló, kicsit elgondolkodtató, megható témájú videókat, valamint írjátok meg kommentekben, melyik volt a kedvencetek a mai videóból. Sőt, ha már itt tartunk, akkor nyugodtan osszátok meg velem azt is, hogy veletek is volt-e már hasonló eset, esetleg titeket is már mentettek meg az utcán, elkerültetek egy karambolt, vagy éppen ti voltatok azok, akik valakinek segíteni tudtak, mint hogy éppen ti lennétek a hétköznapi szuperhősök. Én pedig most megköszönöm nektek a figyelmet, ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, vagyis iratkozzatok fel rám, nyomjátok be ezt a kis csengőt is, így látni fogjátok a következő izgalmas videókat is majd, amik közül nem sokára jövök is egy újabbal, úgyhogy gyertek vissza holnap is, addig is még további szép estét, és sziasztok!